Köszöntöm a képregényfanokat újra ezen a csatornán, és mielőtt elkezdenénk ezt a videót, szeretnék nagyon nagy köszönetet mondani, ugyanis 2 ember feliratkozott rám újra, és lassan elérjük a 1 feliratkozó kell, gyerekek, is 20-an leszünk ezen a csatornán. Gyerekek, ha összegyűlök a 20 feliratkozó, én nagyon-nagyon menő kis videót csinálok nektek itt, úgyhogy hát nagyon bízom benne, hogy minél hamarabb meg lesz, ugyanis én nagyon-nagyon izgulok, sosem voltam ennyire jó, amint hogy nagyon, amikor még nem voltam youtuber, akkor mindig is gondoltam, hogy most ennek csak a gyereknek csak 30 feliratkozója van, ennek csak 50 feliratkozója van. Akkor igen, hogyha te sem vagy youtuber, akkor te is így nézed, hogy de kevés feliratkozója van. Pedig, hogyha te is youtuber lennél, akkor éreznéd, hogy ez neked nagyon jó, hogy például én már akkor is nagyon boldog voltam, amikor 10 feliratkozón volt, és most nem sokára lesz 20. No de, ma vettem egy képregényt a Lírai könyvesboltban, Fantasztikus életem, Stan Lee. Ezt a képregényt már csomó videóban láttam, és azt mondják, hogy ez kötelező darab minden Marvel képregény fannak a gyűjteményéből. Kötelező. Úgyhogy akkor nézzünk is bele. 4000 forint volt. Szerintem megéri. Egy kicsit így beleolvasgattam. Nem kezdtem el még, de igyekszek minél hamarabb, mert most elkezdtem olvasni egy Pókembert. Aztán a 2020 negyedik száma, nem biztos, hogy az. 2020 negyedik könyvszáma, azt hiszem, amin métej van. Nem métej. Ja, de métej. Ja nem, vészmanó, annyira keverem a vanókat, hogy fú, nagyon beteg. Dúha. Azt figyeljétek. Ó, itt van hát. Ugye hát amint láttam, nagyjából kapcsolódik a Marvel, nagy Marvel képregény gyűjtemény a 60-as évekhez, amiről csináltam videót, nézzétek meg. Ez nem ugyanaz. Ja, hogy... gyerekek. Szóval így nézett ki árnyék régen, a 60-as években. Rozsomák, hogy nézölte ki. Aztán ez a vihar. Aztán valamilyen Storm a csajnak a neve. Valami vihar, ha jól tudom. Hát ugye Küklops az nem sokat változott. És Peter egy ember volt. Régen. Amit ugye ő is Peter. Kolosszus a neve, azt hiszem. Na de mindegy, lapozzunk tovább. Norman Osborn is megjön. Az igen. Jaj, nagyon jó kis képregény. Az igen. Na, egész jó. Amikor a kocsiban nézegettem bele, akkor ilyen jó képeket még nem láttam benne. Na mindegy. Gyerekek, föl se tudom venni. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek ezt a videót. Vegyétek meg ti is ezt a képregényt. Ugyanis igaz a rajz, nem az a legjobb rajz, de nekem így is tetszik. Szóval vegyétek meg, szerintem megéri 4000 forintért. Minden esetre köszönöm szépen a figyelmet. Tetszett, like és feliratkozás. Egy feliratkozó is 20 lesz, gyerekek, én már nagyon-nagyon várom. Sziasztok!